30 másodpercre verezni. Gyere csak! Hölgyeim és uraim, ebben a pillanatban kezdetét vette a T550-es kategória egyetlenításában. Vízisportú versenyző Törjék Szilveszter Ferenc. Indult a technikai problémák miatt az utolsó előtti helyről. Nagyon nagy a különgés. Az első helyen Törjék Szilveszter 81-es rajtszámmal, fehér hajóval vesz részt a küzdelemben. Sikerül neki feljebb jutni, jelen pillanatban összetett 5. Úgy látom, Galovics, Laci, ha jól láttam, nem indult el ebbe a futamba, lehet, hogy neki technikai bajai vannak. Igen, Szilveszter harmadikként fordult a felső fordító bójánál. Gyerünk, Ferike! Ne hagyd magad! Gyerünk, Feri, ez az! Harmadik helyen Törjék Szilveszter, a Dunajvárosi vízisportú versenyzője. Hölgyeim és uraim, és szorongatja a második helyezettet. Hát mi lesz ebből, kérem? Gyerünk, Szili, ami a csövön kifér! Nagyon rajta van a második helyezett nyakán. Ott mi lesz fönt? Fürdő. Hogy? Hát sajnos Szili megmosta magát, de ez nem azt jelenti, hogy föladta a bicskátot, sajnos ezzel a hajóval nem olyan egyszerű befordulni. Úgy tűnik visszacsúszott a 4. helyre. Hát ebből nagy verseny fog. Most mi lesz itt? Jó van, szép volt, Szili! Ez az! Ismét 4. helyen csólakázik, és a sebességéből ítélve újra megszólongathatja a 3. helyen versenyző pilótát. Szili úgy látom továbbra is tudja tartani a 4. helyét. A kanyarokat elme rontja. Első 75-ös rajtszámú Andrej Liszenko Ukrajnából. Második 2-es rajtszámmal versenyző Íme Bejön Galovics László is. Tehát a 2-es rajtszámú Ajván Komisszár. Harmadik Art Raudo Észtországból. 4. Törjék Szilveszter Ferenc, a mi Ferink, a Dunajvárosi vízisportklub versenyzője. Még mindig stabilan a 4., de úgy nézem, jön föl az észversenyzőre. Első 75-ös Andrej Liszenko jelen pillanatban. Második 2-es rajtszámú Ajván Komisszár. Harmadik 72-es rajtszámú Art
Bódva, negyedik Szilvi, Feri, gyerünk Szilveszter. Az összetett pont számít úgyis, jól neki. Laci, Galovics Laci, úgy látom, technikai gondokkal küzd. Az élen továbbra is az ukrán versenyző. Második Ajvár Komisszár Észtország, harmadikán Raudvár szintén Észtországból, negyedik Törjék Szilvi, Karin, gyerünk Ferike! Negyedik a lengyel Bácsi Noá, ötödik Tomasz Morkunas Litvániából, hatodik Konstantin Ustinov Oroszországból, és a 71-es Olex Sintix Litvániából. Még mindig az ukrán versenyző az élet. Második az Ajvár Komisszár Észtországból, harmadik Ártaláutva Észtországból. A második, harmadik helyen Kőszelem Szilveszter tagja Törésről. Összetett verseny várni lehetséges, főleg ha hogy egymást. És még nem felejtsük, mindig lesz még egy futam, ami még mindig dönthet az élet sorsáról. Gyerünk, Fili, gyerünk! Az ukrán versenyző, az ördög nagyon megy. Nem sokan már vissza ebből a futamból. Össze a fejbe a történetet. Menni fog. Ezek az 500-es motorok majdnem 100 km/h sebességgel hadrolnak itt előttünk. Szilinek, mikor mértük 96 km/h tudtunk mérni. Az ukrán versenyzőjét szerintem biztos, hogy egy 98-90 km megy. Felére nagyon jó, de ez lengyel versenyző már tudva. Gyerünk! Ez a tudottan. Biztos önök is látják, hogy nem a stabilitásukról híresek ezek a hajók. Ezen a vízen, el kell, hogy mondjam, nagyon-nagyon megszenvednek a versenyzők. A betonfalról, illetve a kőfalról az összes hullám visszajönésben nem, hogy csak egyenes akármilyen hullám, mert mindenhonnan jövő hullámok vannak. Én is lámpalacról megtapasztaltam. Ugyanabban a kategóriában, az endurance kategóriában is. De nézzük, Szilit, meg kívülről nagyon szívülök őt a lengyel versenyző. Szili, ne hagyd magad! Gyerünk, Szili! Menj be elé! Azaz, ez az, szép volt! Ismét előnyre tetszett Szilveszter. Ferenc, Feri, már csak pár kör lehet hátra, nehogy elvegyék tőlem ezt a
negyedik helyen.